Először is gratulálok a győzelemhez, hogyan látod a mérkőzést? Ezt tudjuk közelebb tenni, én is köszönöm. Köszönjük szépen. Én is szeretnék gratulálni a Pécs csapatának, hiszen feljutóként ugye nyertek idén mérkőzéseket, és ma két nagyon fontos játékosok nélkül álltak fel, de az ő fiataljaik magyarait megmutatták, hogy nagyon jó energiákkal tudnak játszani. Emellett szeretnék gratulálni az én csapatomnak is, hiszen ugye a mérkőzés elején elterveztük azt, hogy akik a szezonban kevesebb szerephez jutnak, nekik lesz ma nagyobb felelősségük és nagyobb feladatuk. Búza embereink tudtak egy kicsit többet tudni, hiszen a Szolnok otthonából utazunk. Úgy gondolom, hogy mindenki bőségesen tett a csapat sikeréért, és a meccs végére mindenki szerzett pontot, ami egy külön öröm számomra, úgyhogy egy mérkőzés van az alapszakaszból, és készülünk a play-offra. Köszönöm szépen. 25 wins in a row, congratulations. How can you summarize your feelings about the game? Thank you for the congratulations. First of all, I'm very satisfied how my players start and finish the game. We knew they will play without two best players, and we can split the minutes a little different, but from other side they respect the game, the opponent and everything, and they played 40 minutes with a good intensity. This is on the end why result come like this. From other side, like I said before the game, Srđko Sekulović is very experienced coach. He know for what and how they need to prepare the next game, and they prepare for the next period, what is the most important period for PVŠK. I wish them all the best in the play out, and I hope to next season we will play again here. We hope it as well. Thank you so much. Thank you.